Sziasztok, Borszéki Peti vagyok, üdvözöllek titeket a Pure Gold csatornáján, ez az egy kérdés, három harmad, mindig egy-egy adott témakört fogunk megbeszélni, táplálkozás, táplálékegészítés, edzés, regenerálódás témakörben, tévhiteket fogunk eloszlatni, és átbeszélünk egy-egy témát, akár olyan témát, amit már mielőre kitaláltunk nektek, akár pedig olyan témát, amit ti is kiválaszthattok, hiszen kommentelhettek akár ez alá a videó alá is, mindig dönthettek úgy, hogy leírjátok, hogy mi az az adott tévhit, vagy mi az adott témakör, amiről szívesen hallanátok, hogy beszéljünk. Úgyhogy még egyszer nyugodtan kommenteljetek, írjátok le, hogy miről szeretnétek még videót látni fitness témakörben. És ahogy az előző videó végén említettem is, ebben a videóban feszesítésről, tónusosításról lesz szó, erről a két varázsszóról, ami legtöbbször a nőknek az edzése kapcsán szokott előkerülni, viszont van-e egyáltalán ilyen, hogy feszesítés, tónusosítás, mit lehet tenni tulajdonképpen annak érdekében, hogy feszesebb, tónusosabb legyen az ember. Na már most, összességében ez a tónusosítás, feszesítés, akár hisztek, akár nem, nagyon sokszor csak egy marketing szöveg szokott lenni a hölgyek számára, akik nem szeretnének férfiasan kinézni, és ugyanaz izomtömegnövelés, meg a szálkásítás, az nagyon férfiasan ható kifejezés, ezért ki kell találni valamit, ami a nőknek is jó, akik nem akarnak szálkásak lenni, meg nem akarnak izomtömeget növelni, ők feszesebbek és tónusosabbak szeretnének lenni. Viszont az izomzat alapvetően erre nem annyira képes, hogy a súlyzós edzés ről beszélünk. A szervezet alapvetően nem így működik. A szervezet tud zsírt veszteni, hogy ugye fogyunk, a szervezet tud zsírt raktározni, hogy ugye hízásnak indulunk, a szervezet tud izmot építeni, hogyha ugye izomtömeget növelünk, és a szervezet tud izmot is veszteni, hogyha egy idő után már nem használjuk az izomzatunkat, akkor el fog veszni. Ebbe a tónusosítás, feszesítés nem annyira tartozik bele, és mégis nagyon sokszor látni, hogy most tónusító, feszesítő gyakorlatokat csinálnak legtöbbször, még egyszer mondom, hölgyek, viszont nem igazán vannak ilyen dolgok. Izmot lehet építeni, vagy izmot lehet veszteni, tehát végül szálkásítás, tömegnövelés témakörben érdemes gondolkodni. Alapvetően tónusítás, feszesítés, legtöbbször ez inkább csak ilyen átverés szagú szokott lenni, nem kell semmit sem máshogy csinálni egy férfinak vagy egy nőnek, annyiban nem különbözünk biológiailag, hogy külön gyakorlatokat kellene csinálni, nyilván, hogyha egy adott nő nem szeretne mondjuk fekve nyomni, akkor nem kell, hogyha egy férfi nem szeretne mondjuk guggolni, akkor uramisten, megmondom őszintén, az se kell, alapvetően tehát feszesítés, tonosítás, gyakorlatok szempontjából, hogy étkezés szempontjából nem annyira van, amit viszont lehet csinálni annak érdekében, hogy ténylegesen feszesebb és tonosabb legyen az ember, súlyzós edzés, mert akármilyen súlyzós edzést végez az ember, az jót fog tenni az ember bőrének, az ember szervezetének, és tovább fiatalon fogja tartani. A következő kollagén, melyik manapság az egyik legnépszerűbb táplálékkiegészítő, és okkal, hiszen egyre többen és többen használják, leginkább köröm, haj és a bőr egészségének megőrzés érdekében. Tehát még egyszer, feszesítés, tónusosítás, nagyon sokan nagyon sok témakört föl szoktak ezzel kapcsolatban hozni, és nagyon sokan más dologra gondolnak ezzel alatt, valaki inkább bőrfeszesítésre, valaki viszont egészen egyszerűen, én ezzel találkoztam a legtöbbször, pusztán szeretne egy esztétikus formás fizikumot fölépíteni. Ennek az eléréséhez viszont egyáltalán nem kell más eszközökhöz nyúlni, se táplálékkiegészítés, se táplálkozás, se edzés tekintetében, mint mondjuk egy férfi, aki szálkásítani szeretne, vagy akár izomtömeget növelni. Tehát a legtöbb, amit megtehetsz annak érdekében, hogy feszes és tonusos legyél, az az, hogy egészségesen táplálkozol, és igenis, nyugodtan merjetek súlyzós edzést is végezni, ti is hölgyek, erről már egy párral ezelőtti videóban volt szó, nem kell attól félni, hogy túl izmosak lennétek. Ez a videó ez igazából ennyi volt, ha tetszett, akkor iratkozzatok föl, dobjatok egy lájkot, nyomjátok meg a csengőt, pontosan tudjátok, hogy mit kell ilyenkor tenni. A következő videóban pedig arról fogunk beszélni, hogy hányszor kell enni egy nap annak érdekében, hogy fogyni tudjunk, vagy izmot építeni, vagy izmot megtartani.